Mókás mondókák 1. Sárgatollú kicsi kacsa, vízbe ér a pici hasa, 3 hete ides tova, elúszkálgat ide-oda. Szárnyát tárja szitakötő, őrül, mert ma szép az idő. Kövön ült 2 vörösbegy, egyik elszállt, maradt egy, a másik meg elszaladt, szegénykő ott maradt. Aludj, baba, aludjál, feljött már a csillag, aranyos kis bárány hazafelé ballag. Ne sírjatok, kis bárányok, van még nektek jó juhásztok, jó gazdátok, jó juhásztok, aki gondot visel rátok. Mókás mondókák 2. Gyertek, lányok, a szőlőbe, szedjünk diót a kötőnkbe, piros almát a zsebünkbe, dalolgassuk jókedvünkbe. Gyertek, gyertek, gyerekek, kását főztem, egyetek, de bizabból nem esztek, míg forgácsot nem szedtek. Sári, mári, ica, vica, ki lesz most vajon a cica? Se nem ica, se nem vica, hanem te leszel a cica. Áll a mezőn a tehén, nézegetjük te meg én, ez a tehén tejet ád, fél litertán juthat rád. Kecske ment a kiskertbe, a káposztát megette, siess kecske, ugorj ki, jön a gazda megfogni. Mókás mondókák 3. Népi mondókák. Őszi harmat, hideg eső, attól érik meg a szőlő. Esik eső, fúj a szél, nem sokára itt a tél, ködös és hideg november, fázik akkor állat, ember. Süski nap, kertünk alatt a kis bárány majd megfagy. Ha megfagy, sajnálom, nem lesz kicsi bárányom. Így törik a diót, kopp, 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 úgy meg a mogyorót, ropp, ropp, ropp. Csiga-biga palota, nosza, hol az ajtaja? Ajtója nincsen, ablaka sincs, sehol egy lyuk, hogy békukkincs. Kuk! Vége. Ha tetszett a videó, iratkozz fel. Szia!